műsorszámban termékmegjelenítés hallható. 8. Élőben Köszi Lali Turné Szexhátról a Garai térről induljon a műsor, amire Magyarország hallgatói ébrednek, amivel garantáltan jól indul a reggel. Magyarország eredeti reggeli sója. A Bumerang és a hallgató között a kapcsolatot a T-Mobile biztosítja. Akik a súlykot elvetik, Bocskor Gábor és Boros Lajos. 3-6 elmúlt, 6 perccel jó reggel kívánunk. Köszi Lali Turné, Szexhátról a Garai térről. Lalival természetesen, hello Lajos. Szevasztok a bocsiba, Bokci. És mi csak kísérjük őt, tehát mi gyakorlatilag ilyen testőrség vagyunk mellette, Bokci meg én. Így van, Bokci. Nem én vagyok az. Igen. Gyerekek, az első benyomás Szexhátról, nem itt, ha nem lettünk volna már itt, hanem most ugye sötétben, az az, hogy mennyire irigylem őket. Tehát, hogyha mi ugye ilyen BKB-hoz vagyunk kötve, félig meddig, mondjuk nem használtam már 20 éve, de mindegy. De itt ilyen gyönyörű, fehér az buszok, ott egy manbusz, vagy egy egyszerűen lenne buszon, felszállnátok. Nem ásorognátok itt. Persze, csak úgy annyira nézd meg. Ugyanis így nem haladtok. Látjátok, hogy itt vagytok már 10 percet? Ja, és ez nem busz megálló, bocs. Nem tudom, hogy tudjátok. Ez mozgójár, de csak még nem indult be. Na, Lajos, nézd meg. Mennyien eljöttek már kora reggel? Meg vagyok hatódva. Téged meghatni. Igen, nem lehet 4 órán keresztül meghatódva lenni, gyerek. De, neked ez a dolgod. Kisírom az összes könnyemet. És ők megjöttek téged. Meghatni. Az micsoda fakasza? Hogy beszélsz? Ja, ez a bumeráng. Nézd mekkora bumeráng. Úristen. Gyerekek, ez már a második szóvic, amit nem mondok ki. Ja. Lajos, köszi Lali. Elfogd vissza magad. Köszi Lali. De azért jött a gyerek azzal, hogy ezzel fakassa. De nézd meg, bumerángos relikviák, fotók, mindenki mindenfélét tart. Ilyen. Valaki így összefogta így az ujjait, és elkezdett hullámokat rajzolni a levegőbe. Nem tudom, lehet, hogy hajózni invitál? Arra bólintanak, hogy igen. Csinálj meg egyszer? Csinálj hajótársaságot. Nézd, itt egy másik gyönyörű busz. De szép. És ez ugyanaz. És alacsony platós. És ez a 6-os volt, az előbb a 7-es nagyon tetszett. Mondja, hogy ha visszajön egyszer a 7-es. Bár reggel 10-ig biztos visszajön. Erre fel se kell lépni, csak mész, azt tetszett, csak bent vagy egy buszban. Ja. Fantasztikus. Szóval, Szexhát, Garai tér, a Széchenyi utcánál vagyunk, itt áll a média tornyunk, és elkezdjük a Köszi Lalit itt. Lalinak hoztatok, nem neki, hanem hoztatok zsebkendőt, hogy sírassátok? Valakinél, igen, ja, édeseim, jaj, fehér zsebkendő. Én is hoztam, de már telesírtam. Igen. Szegény papa, nézd, hogy levertek kalapját, hogy törölgette szemét. Ja, akkor a szeme van. Baleset. Ja. Azt hittem, hogy azt mondtad rá, hogy szemét. Levette a kalapját, hogy törölgette a szemét. Így is lett érte. Hát belecsorgatja a kalapba a könnyeket. Igen, a kalapba sír, édes. Isten, egy kalap könyv. Na jó, azért hadd mondjuk el a szexáriaknak is. Most összejött ugye az ő híveivel, rajongóival, és egy közös vacsorát fogyasztottak el. Kiváló beszélgetős, elmélkedős, igazsággal foglalkozós. Nagyon kellemes vacsora volt. És abban a kúriában, vagy kastélyban, ugye, ahogy nevezzük, ahol volt Sanyi. Sanyi egy nagyon nagy híró. És Sanyi mindent megengedett nekünk. Sanyi a nyugalom szobra. Egyébként tényleg a nyugalom szobra volt. És mivel a Lajos barátkozott a barátaival, mi a Vogával úgy gondoltuk, főzünk magunkra. Ez. Ugye? Igen. És miénk lett a konyha? Hát olyan sófőzés kezdődött, gyerekek, hogyha azt látni kellett volna. De tényleg szinte felforrosodott a hangulat, a Sanyi bármikor látott egy nyitott kezet, abba beletett egy pohár bort. Így van. De a vacsorát és a főzést megelőzően még kimentünk a tájba, ugye ez Zombán van, ez a hely, és kimentünk a tájba, és ott hál' Istennek volt áram. És beindult a népzene. A táj közepén volt basszus egy konnektor. Basszus gitár, szóló gitár. Táj közepén volt, igen, táj közepén volt egy konnektor. Így van. És azt mi kihasználtuk. És azt mi kihasználtuk, a kis gitár erősítőinket kivittük, és komolyan mondom, hogy egy pár állatot, amit ott láttál?
Őz, hát minden hullott az a... Őz, meg a bocskor is ott volt. Állítólag ott a járnak vadászni, olasz vadászok. Mondták, hogy hát egy olyan százasából lövik a vaddisznót, elég volt egy basszus hang, aztán csak úgy előjöttek az állatok, hogy ne, léci, adjátok abba. Hát a rigók csak úgy lebolintottak a... Egy gyerek, apád megvet este? Én azt hittem ez a rádió. Igen, jó van akkor. Ez egy párbeszéd, de nem. Ja, nem. Ez egy szóló műfaj. Szóló. Ó, jó, akkor kezdjük el. Móni, ott vagy? Itt vagyok, igen. Na, sziasztok. És milyen volt bennünket most hallgatni? Hát nagyon, kicsit irigykedtem, és eszembe jutott a csapatépítőm. Na, mert ott is táncoltál. Hoppá. Maga, úgyhogy ne féltékenykedj. Visszaeső. De mit táncolsz? Hát ez azért túlzás. Hát az csak... Igen. Mennyiség után. Az igaz. De figyelj, fantasztikus volt. Komolyan, ott ültünk a tájban, gitároztunk, zenéltünk, főztünk, ettünk, ittunk, barátkoztunk, nagyon jó volt. Veled mi történt, Móni? Hát te! Semmi! Nagyon sokáig benn voltam. Móni, figyelj, beszélnünk kell. De tényleg, nem, most komolyan, most már elegem van ebből. Te komolyan gondolod, hogy le lehet így élni az életet, hogy semmit nem csinálsz? Hát lehet, hogy olyanokat csinálok, amit nem szeretnék elmondani itt adásban. Mégis képlettél? Na jó, akkor szerinted le lehet, hogy élni egy életet, hogy semmit nem csinálsz, csak néha, hogy magadhoz nyúlkálsz? Köszönöm szépen, hogy ez az egyik lehetőség. Kinézett belőlem. A másik, hogy bankot raboltál. Melyiket csináltad? Patikát. És közben magához nyúlt. Ez érdekes. Na jó, de most komolyan, tényleg. Szembe ülsz velem most? A helyeden ülök. Jaj, mindegy, nézz a szemembe, jó? Jó, nézek a kamerába, jó. Te is nézed. Én is nézek a kamerába, jó. 3 perc van, majd lehet, hogy látod, hogy a tekintetem ott van. Na, figyelj ide. Nem silány ez így? Én jól érzem magam, köszi. De biztos? Ide. Nem lehet, hogy nem tudod, hogy nem érzed jól magad? Nem hiszem, én nem nagyon szoktam hazudni. Nem lehet, hogy egy olyan ember, mint én vagy a Voga, kézen fognánk és kinyitnák neked a világ kapuját? Hát most lehet, akkor kilépsz rajta, akkor csodálkozna, Jézusom, ilyen más, is van. Valószínűleg más kapukat nyitnátok ki, azt is biztos élvezném, de jó vagyok a saját kapujaim között. Én nem azt mondom, hogy ugyanazt csináld, amit mi. Hát, de hogyha ti fogtok kézen, akkor nyilván a ti kapujtokon megyek. Olyan annyi lehetőség lett volna, szánthattál volna. Na de nem voltam ott. De ezt mondom. Tényleg volt egy. Hát kézen fogod bárki? Mondjuk tényleg volt ott egy eke, és nekem mondták is, hogy téged szeretnék befogni elé. Aha. Szeretnénk szántani. A tököt rajtani. Mert ez csak egy példa volt, tehát hogy érted, hogy szabadulj fel, hogy dobd le magadról ezeket a társadalom és az urbanizáció által rád rót terheket. Szép volt! Az urbanizáció. Szép volt! Békjúi, dobd le magadról. Igen. A tömeg tapsol. Tényleg tudod, hogy hol van a világ kapuja? Én bárhol kinyitom. Én bárhol kinyitom, igen. Én elhiszem a bocsiról. Igen. De tényleg annyi lehetőséget. Most felkötöm lehetőség magam a sállammal, jó? Ne, épp ellenkezőleg életedet akarok picit, neked adni. Várjál még, holnap több okod lesz rá. Holnap már nem jövök. De tényleg találkozhattál volna macskákkal, őzekkel. Hogy hát hívják ezt a hülye kis bogarat, aminek fekete a háta és egy ilyen piros 8-as van rajta?
Verőköltő Bodobács. Bodobáccsal találkoztam. Bodobács. És a versenyen a nyolcadik lett, az van, azért van a hátára írva. Rácsodálkoztál volna, hogy a Voga és én bárhol beleülünk egy tájba, ott van áram. Hogy találták meg a konnektort, nem így. Szóval először a konnektorba ültek bele, tudod, és megrázó élmény. És te megint ezt játszod, ez a harmadik ker vissza, stúdió, harmadik ker vissza. Nem? Jó van, ne bántsuk meg. Nem bántom, akkor fel akarom szabadítani. Nem felszabadítani. Akarok neked egy privát Woodstockot csinálni a szívére. Én már látom, hogy Móni már keresi az ütőerét. És egyébként az van, hogy most nagyon nagy a szád, mert nem vagy itthon. Tehát ha turnén lennék veletek, akkor nyilván nálam is erezdel a hajam lenne. Nem, de gondolom minden a rádióból hazamész, nem? És délután milyen programjaid vannak? Mert nekem vannak programjaim. Csak nem árulom el. Ma délután. De ez miért érsz, hogy nem árulod el? Hát ma délután megyek lovagolni. Ez is egy teher. Neked, nekem nem teher. De hogy nem árulod el, hogy valami nyomaszt, érted? Mindent bezársz, érted? Ez egy ilyen pszichés dolog. Megy lovagolni. Könyörgöm, hogy fejts meg. Móni, és ez a lovaglás, ez nálad sport vagy terápia? Melyik? Persze, de szeretném, hogyha most már agyilag rendbe tennének, és gondoltam, Mandula vagy Baba ebben tud segíteni. Hát nem idegroncs lovakat visznek oda hozzád, akiket te rendbe teszel azzal, hogy felpatasz a hátukra. Bár már elgondolkodtam, mert hogy mind a két ló, amelyik állítólag nem csinál még ilyet, nagyon vagy csak. Igen. Több évben egyszer, az mind a kettő alattam ugrott meg. Tehát... Akkor valami. Akkor lehet, hogy valami villám van a lábad között. Így van, érez valamit a ló. Csiga mindenképp. Sziklázik a csigája. Gyerekek, nagyon nagy tömeg gyűlt össze időközben. Itt pofázunk. És nem jön a busz. Igen, közben kitakar a Gemenc Olán, ahogy valaki írta. Jó, a barátaim kedves egybegyültek, ez már egy SMS, tisztelt Méri a Torony, Mr. President. A tegnapi nap tanulsága, hogy aki nem megfelelően öltözik fel, az vagy fázik, vagy melege van. Ennek tudatában kívánok jó munkát és jó szórakozást a McLaren-es, aki ugye a Boomerang Shoppal elfoglalta itt a mérdő helyét. Felvette a sátrát. Így van. Na, ez a busz tetszik. Ha? Ez a Mercibusz. Gyerekek, ezt hol vettétek? Hogy a Mercibuszboltban. Ez nagyon szép. És mit sem nem is csuklós. Gratulálunk. Igen, gratulálunk szexárnak a buszra. És üresen megy tovább, és itt vannak a várakozó emberek. Hát igen. Itt vannak az akrobaták. Ja, nem állnak hátul az akrobaták. Nézzük meg az időjárásunkat. Plusz, hozzáteszem, 1 és 10 fok között van a hőmérséklet. Most Debrecen 4 fokos. Győr 2. Miskolc 5. Pécs 10. Nyíregyháza 7. Szeged 4. Szolnok 5. Budapest 5. És Szekszárd 6, ami nem igaz, mert ott 8 fok volt azon a kis táblán, amit van velünk szemben. Aha. Itt a Garai téren. Persze, mert az napomban. A nap itt még bujkál. Na, felhők lesznek. Egyébként is dél körül megérkezik valamilyen csapadék is. Az gondolom eső. Igen. Erős délnyugati szél fúj majd, meleg front lesz, ettől fájhat a fejünk, és a vérnyomásunk ingadozhat. Ez az én bajom. Igen, ez a te bajod. Nem ám a... 17 és 21 fok között van a csúcsőmérséklet, amire számíthatunk. Ma egyébként lehet velünk, hogy is mondjam, vizuális kapcsolatba is kerülni, mert a www.boomerang.hu-n közvetítés van. Igen. Na most figyeljetek, mert hogy itt Szekszárdon is a Shell jóvoltából üzemanyagosztás kezdődhet, hogyha valaki részt vesz a játékunkban, a Fogytán az Oktán. Nagyon-nagyon helyes játék, tegnap már hallhattátok a adásban, és ide is elhoztuk ezt a két gyönyörű ladát. Tényleg ilyen jó állapotú ladája még apámnak sem volt, amikor újonnan megkapta. Ez valami fantasztikus. Ez a két lada hivatott arra, hogy egy bizonyos benzin mennyiséget, amit itt egy ilyen átlátszó hengerben látni is fogtok, az úgy csurog bele a motorba, a motor viszont áramot fejleszt, és az áramfejlesztésre rá cuppantunk néhány háztartási eszközt, és azzal kell különböző feladatokat elvégezni. Tehát párokat várunk arra, hogy megversenyeztessük őket ezzel a két ladával, illetve ugye a játék lényege az, hogy takarékoskodj az üzemanyaggal, fuel save. Tényleg azt szeretném. Igen. Ugye? Így van. És a napi nyertes az kap egy 10.000 forint értékű Shell Fuel Save üzemanyag utalványt, illetve a turné végén az 5 nyertesből kisorsolunk valakit, aki egy évnyi, de hát ugye átlagolták a fogyasztásokat, és ez gyakorlatilag 500.000 forintnyi üzemanyag utalványt jelent a győztesnek majd komoly. A hétvégén. Ez az egyik. A másik pedig ott van már a Bossától, és hát ez gyönyörű volt ez a tegnapi triatlon, a Fafoci triatlon. Ezt mindig olvasni fogom, nem tudom megegyezni. Kemény barkácsolás folyt itt azért. Legelőször ugye lesz egy csocsójáték, ami speciális, mert hogy Bosch fúrógépek hajtják a pörgő figurákat. Aztán ugye átmegyünk a szerelés. Igazi barkácsnyába kezdődik.
fa focilabdát kell elkészíteni. Az elemek azok ki vannak már vágva, tehát gyakorlatilag ezeket bármilyen módon, amilyen szerszámot vesztek igénybe az a ti dolgotok, rá kell ilyen purhab labdára valahogy bincsizni. Erősíteni, igen. És még fakapukat is össze kell valahogy rakni. Onnantól kezdve kész a focipálya, és az a két csapat, amely ugye játszik egymás ellen csocsóban, barkácsolásban, utána még egy fafoci meccset is. Itt gyakorlatilag. Hát, lebonyolít. Lebonyolít, így van. Jó? Tehát jelentkezzetek a Hostess lányoknál, itt majd mindjárt megjelennek, és iratkozzatok fel, aki szeretne játszani. Mind a két esetben ugye párokat kérünk, a selles, ladás játékban férfi-nő a praktikus, a másiknál az teljesen mindegy. Így van. Jó? Ja, jó. Hát, mivel a vége foci, ezért azért praktikusabb a férfi-férfi pár. Móni, te érted? Móni visszarohant is érti. Hát nem, semmi, csak a Deichmann ablaknál azt az X-et be kell, és akkor az lemegy. Már jön is az áru. Itt vagy? Na, igen. Hol voltál most? Kint voltam a gépennél. Visszajött lelkesedve. Igen. Nem, én azt akartam tőled kérdezni, hogy te például melyik játékot játszanál szívesen, hogyha kinyitnám előtted a világkapuját? A seles vagy a bosos játékot? Hát ez most nagyon így mondta, hogy seles vagy bosos. Hát ez nem seles vagy bosos, hanem a gyönyörű szép ladás játék, ahol tudok habot verni, úgyhogy valaki fejleszti az áramot a ladamotorral, vagy egy fafoci labdát összerakni, vagy hát neked melyik áll a testhez? Hát először szeretnék felverni három tojás fehérjét. Nagyon keményre, helyes. Igen. Kinyomná a gázt alattad? Hát választanék valakit onnan. Ja, igen, jó. Igen. És összeraknék egy fafocit, egy falabdát. Igen. Láttad a meccset tegnap? Nem lehetett látni a közvetítést, de jó volt. Igen? Tehát hangban jó volt. Okay. Nézd meg a képeket, www.boomerang.hu, jó? Köszi, jó. Van. Igen? Mert arra nagyon kíváncsi vagyok, hogy ez hogy néz ki a laszti. Gyönyörű. Tehát ahogy messziről nézel, akkor neki futnál. A rúgásokat rosszul viselte is. Veled fejelni. Igen. Dobnám a fejedre. De visszafejelnéd, jó? Szóval ezeket játszanád itt. Aha. Fantasztikus vagy, Móni. Ugye? Nem hitted, hogy tudok rá válaszolni, nem, mi? Nem. Ja, bár csak szántottál volna tegnap. Abban is jó vagy, biztos. Biztos nem veszem. Na jó, Móni, puszi, de ne tűnj el, jó? Bármikor megszólíthatunk, rettegél, de tényleg ne tűnj el. Sok puszi. Oké. Okay. Hello. Na jó, Lajos, tegnap mit csináltunk még? Hát kutattuk a tökéletes házasság titkait. Így van, így van. Ennyi volt, mi tudtuk a bokcival, hogy nem tudunk mellé nyúlni. A ti tapasztalatotokat összehasonlítottuk azzal a hetes listával. Szabályrendszerrel, igen. Amit amerikaiak most itt papírra vetettek. És voltam is tímed benne, voltam innen, de egyikőtök sem optikus, ez a lényeg. Nem, igen. Megmutatjuk újra Dúri hírei után. Állandóan visszajövünk.